identitásunkról bármiféle elképzelést életszerűnek tartok, akkor az az, hogy amíg mások rombolják a mi értékeinket, a történelmünket, a múltunkat, a hagyományainkat, addig nekünk a kötelességünk ezeket ápolni, felújítani, tartani és belevenni a gyermekeinkbe. És akkor van lehetőség arra, hogy életben maradhasson ez a nemzet. Dermesztő hideg reggelen, a hajnali ködöt rágva, szomorú szívvel gondolok az erdélyi fenyőfákra. Ahogy az erdeinket pusztítják, úgy pusztul vele a népünk. Mikor az utolsó fát kidöntik, akkor lesz nekünk is végünk. Nézem az idős bácsikat, kik az életben láttak már mindent, vakuló szemükkel keresik, nem találják az Istent. A nénik is inkább csak sírnak, nincsen sem család, sem gyerek. Idegen országba mentek, hogy jöttmentként élessenek. Ugyanaz ismétlődik, 100 meg 100 éve régen. Mi ébresztünk kiáltás helyett, suttogunk csak a szélben. Megmondom én, hogyan lehet, hogy magyarként éljük a jövőt, ameddig azok döntik, mi ültetjük addig a fenyőt. Ameddig azok döntik, mi ültetjük addig a fenyőt. A bajban sem ismerjük egymást, nem nyújtunk segítő kezet, de ha nem hiszi magyar a magyart, az út már a pokolba vezet. Hisz éppen úgy oktalanság, hogy ki szeretne érdekeljen, itt hazug törvényt hozni a jogos gyűlölet ellen. Ugyanaz ismétlődik, 100 meg 100 éve régen. Mi ébresztünk kiáltás helyett, suttogunk csak a szélben. Megmondom én, hogyan lehet, hogy magyarként éljük a jövőt, ameddig azok döntik, ültetjük addig a fenyőt. Ameddig azok döntik, ültetjük, gyere Vili! Ismétlődik, 100 meg 100 éve régen. Mi ébresztő kiáltás helyett, suttogunk, megmondom, hogy magyar.
addig a fenyő. Labaron a hangulatom,